Másfél-két évvel ezelőtt szinte sokkolta a lakosságot, milyen drasztikus mértékben emelkedtek a kenyerek és a különböző péktermékek árai. A kilós kenyér ára 2022. októberében lépte át a lélektani 1000 forintos határt. A drágulást az igencsak energiaigényes sütőipari vállalkozások költségemelkedése idézte elő, az elmúlt egy évben azonban valamelyes normalizálódott a helyzet. Hamarosan azonban újabb drágulás jöhet. Lakatos Tibor, a Magyar Pékszövetség alelnöke 35 perc című műsorunkban arról beszélt, a minimálbér változás és a napokban nagyjából 10%-kal felemelt lisztár miatt szükséges lesz a változtatás. Hogy pontosan mekkora lesz a növekedés, arról most kezdődnek a tárgyalások. December 1-től egy jelentős minimálbér, szakmunkás minimálbér emelkedés is volt, aminek szintén hatványozottan jelent meg a sütőiparban a költségnövekedés, amit említettem az éjszaka és délutáni hétvégi munkavégzés miatt. Én azt gondolom, hogy mindenki megpróbálja kigazdálkodni ezt a költségnövekedést. Nyilván most kezdődnek el a tárgyalások a vevőinkkel. Mi is tárgyalunk, nyilván ezt a 10%-ot megpróbáljuk azért korrigálni. Tehát én azt gondolom, az elkövetkező hetek arról fognak szólni, hogy a szállítókkal és a beszállítókkal, illetve a vevőinkkel elkezdődő tárgyalások hogyan fognak alakulni. Az elmúlt évek áremelkedései miatt a fogyasztási szokások is megváltoztak, tette hozzá Lakatos Tibor. Mint mondta, a lakosság a korábbiakhoz képest ma már sokkal inkább a kisebb tömegű, minőségibb termékeket vásárolja. Most pillanatnyilag éves kenyérfogyasztás egyfőre vetítve egy 37 kg, ezelőtt 10 éve ez 63 kg volt. Tehát ugye ez is egy jelentős kapacitás visszaesés jelent a sütőiparnak, de én inkább azt tartom fontosnak, hogy átalakultak a vásárlói szokások. Tehát ha azt nézem az én cégemnél, szinte alig gyártunk már kilós kenyeret, de azt veszem észre, hogy a multiláncoknál is mennek a kisebb tömegű termékek irányába, és a vásárlók is rájönnek, hogy lehet, hogy érdemesebb egy kovásszal készült kenyeret vásárolni, vagy egy rozsos kenyeret, és nem érdemes, mint a 15 évvel a szeletet felfújt kenyeret vásárolni, hanem elmennek a szokások abba az irányba, hogy egészségesebbek legyenek a termékek. Lakatos Tibor hozzátette, az élelmiszer előállításban és a sütőiparban egyre nagyobb szerepet kap a gépesítés. Az Agrárminisztérium a napokban tette közzé, hogy a különböző vállalkozások még a tavasszal támogatásra pályázhatnak, amelyet technológiai fejlesztésre fordíthatnak.